Szevasztok, üdvözlök mindenkit ebben a videóban, én Oti vagyok. A mai videó témák ilyen szépen eléggé érdekes lesz, ugyanis éppenséggel legutóbb kiraktam egy posztot a Videoston YouTube csatornámnak a community fülre, vagy közönségi fülre akarom mondani. Olyan posztot raktam ki, amely ezzel szoros köze van ennek a videónak a témájához, méghozzá, hogy arra a vélemény szeretnék kinyilvánítani az én véleményemet, hogy állandóan kéregették legfőképpen falubeliek, amiben én is beletartozok, hogy mégis kéregetnek tőlem ugye számokat, de legfőképpen olyan számokat kérnek tőlem, hogy amilyenek nem tartozik be az én ízlésemhez, az én világomhoz, az én gondolkodásomhoz, semmi köze egyáltalán, nem fér bele a az én értékrendembe, meg ilyesmi, hanem muszáj nekem az ilyeneket ugye letölteni, utána kutatni, meg stb. Is berakni pendrive-ba, de sokat kellene ugye foglalkozni magával azokkal a letöltéssel egyébként. Majd kitérek arra, hogy mégis milyen megoldások vannak erre, amely bizony, vagy élnek-e egyáltalán, vagy sem, majd ebbe a videóban ki fog derülni. Az a nagy büdös helyzet, fenn, hogy legutóbb le kellett töltenem ugye egy szomszéd számára, szembe szomszéd számára, olyan számokat, amely igen, nem az én ízlésemhez, nem az én világomhoz tartozik egyáltalán, és ez nagyon frusztráló tud lenni számomra, hogy mégis olyan számok után kell kutatni, több ezer vagy 2000 számot kell ugye letöltenem, hogy mert ugye jól lakik egyáltalán, legalábbis egy jó ideig, remélhetőleg, hogy nem kér többet egyáltalán. Méghozzá olyan számokat kérnek tőlem, nem csak ők, az előbb említett entitások, hanem mások is. Méghozzá 99% vagy inkább 100%-osan mondhatjuk azt, hogy mulatos zenéket kérnek tőlem, mármint úgy, hogy én töltsem el, és én rakjam bele az ön pendrive-jukba, vagy pedig írjam fel ugye optikai adathordozóra, vagy CD-re legfőképpen, és komolyan, mulatos zenékről annyit véleményt mondok el nektek, hogy silány, unalmas, semmit nem mondó hulladék műfajról van szó. Komolyan! Ez folyik a csapból szinte egyáltalán, hogyha esetleg még véletlenül is meghallgatnám, akkor a hátam is feláll a szöve egyáltalán, hogy ilyen stajicska zenéket hallgatnak előttem akár. Most komolyan már, de most gondoljatok be, hallgassátok meg akár ti is, hogy mégis a mulatos zenékben milyen dalszövegeket használnak, milyen klisés dalszövegeket használnak, mint például ugye mulassuk át az éjszakát, meg a nézését, meg a járását, meg a csípőjét, meg a ringását, meg. Gyere táncolj, cigány lány, nekem mindegy úgy is már, hogy de elisztom az utolsó pénzemet. Arca csupa derű, nála szövegkód, itt a meseszerű, és a keze, a vállamra terül, a szellem nem kerül. Akkor tiszalúca szól a nóta speciál, a Lacinak a születésnapjára, és küldeni a drága szín felesége, Marika, és a két fia, a Lacika és a Rafael, és ebben a nótában kívánnak neki boldog születésnapját. Boldogságot, hosszú életet, mindig a jó balacikát, te mi vattál, ej! Most kérem az Isten, tiszta igaz szíved, azaz, gyógyítson meg őket, emeljön a Grazie.
ittunk egy ezt, meg azt a szeszes italt, meg azt a viszkit, meg olyanokról is dalolászunk, amit mi eleve csinálnak ugye egy lakodalomba. És ezeknek mi értelmük van? Ezt a kis kitérőt elhagyjuk. Tehát olyanok számok után kell kutatnom, amely nem az én ízlésvilágomhoz tartozik. Különböző torrent oldalakon kell ugye kutorásznom, különböző playlisteken, meg ilyesmi, legalább 2000 szám legyen azért, hogy ne kelljen kutakodnom, összegyűjtenem az ilyesfajta számnak nevezhető hulladékokat. Azt lehetne ugye orvosolni, amely ugye tudnának megoldani ezt a problémát, hogy anélkül, hogy kérnének tőlem számokat, ők használnának nem ilyen különböző letöltő oldalakat, vagy valami olyasmi, hogy ők se pazarolják az időt, mint én egyébként, hogy az ő zene hallgatási ízlésükhöz illene, használnának zenei streaming szolgáltatásokat. Az említett entitások nál az van, hogy van nekik okostelefonjuk, mobilnettel, tegyük hozzá olyan mobilnettel, amely bizonyos alkalmazásokhoz való korlátlan adatforgalommal elfogadható. Térről van egyébként is, meg hogy többnyire otthon vannak, vagyis hát van ugye otthon nagy részében úgy vezeték nélküli internet elérés, egy hűfire gondolok, és ők is tudnának használni Spotify-t, Deezert, YouTube Music-ot. Egyszerűen be kell regisztrálni, és már használhatják is azokat az előbb említett szolgáltatásokat, amely egyszerű használni, könnyen kezelhető felülettel rendelkeznek, nem kell semmiféle oldalról letölteni, hébe-hóba, csak azért, hogy a saját idejüket meg az én saját időmet is elpazaroljuk, ugye. És ez nagy-nagy tehermentesítés számomra is, meg nekik is. Bizony Spotify-on, Deezer-en, a YouTube Music-on legfőképpen elérhetőek ilyen kategóriába sorolható zeneszámok, amiket az előbb említettem. A mulatos zenék, igen, a mulatos zenék. Csak hát, az a nagy bökkeni, hogy rohadtul lusták használni, hogy valaha megtanulják azt használni, ami egyszerű ugye megtanulni, egyébként azokat kezelni, nem élnek vele az a lehetőséggel, hogy könnyedén megtalálják a nekik tetsző, nekik az ő ízlésvilágokhoz tartozó zenéket, előadókat, és ugye az alapján, amely olyasfajta zenéket hallgatnak nagy részt, belákolják, vagyis betetszikelik ugye azt a bizony, azokat a bizonyos számokat, előadókat bekövetik, és az alapján ugye az ő ízlés világokat ugye feltérképezik azok a zenei streaming szolgáltatóknak az algoritmusai, és eszerint ajánlják fel feltehetőleg nagy részt nekik tetsző zenéket. Nincs olyan, hogy kutató munkát kell csinálni, hogy nekem ez a szám tetszik, jaj nem tetszik, ez meg az a szám tetszik, sem. Nem kellene másokat megbízni abban, hogy ezt a számot töltsd le, meg ilyesmi. Egyszerűen ezt megcsinálnak, saját maguk. A zenei streaming szolgáltatóknak az algoritmusai nagyon jót teszik a dolgokat, legalábbis én ezt tapasztalom, csak hát ugye rohadt lusták használni azt a kicseszett zenei streaming programokat a telefonjukon. Erre nincsenek szavak. És még ki is kérjék tőlem, hogy ezt, meg azt használják. Autójukon hallgatnák ugye a különböző számokat, az ebbe, főleg az előbb említetteket, de nincsen izé, kérem szépen, Bluetooth az autós hifin. Ott a megoldás, hogyha van AUX bemenet, akkor nagyon olcsó potom áron lehet ugye kapni akár AliExpress, legfőképpen egy Bluetooth AUX adaptert, ami be lehet dugni a szivar gyújtós USB adapterbe. És ennyi.
megvan oldva a probléma, vagy pedig egyenesen a telefonjukat bedugják az AUX bemenetben jack 3,5 mm-es kábel segítségével, és igen, megvan oldva a probléma, de nem akarják ezt megoldani, nekem kell ezt a kicseszett munkát csinálni. Komolyan, megáll az eszem, nekem kell pluszban még kitalálni, hogy mit hallgatnak. Be kell turkálnom az emberek agyába. Képzelitek? Nem hallgatok ilyeneket, meg. Borzalmas. Muszáj megcsinálnom, mert én leszek a köcsög. Hogy mi a nem töltöttél nekem ezt meg azt. És igen, szoktam ugye bebigyeszteni nekik, hogy használjanak Spotify, Deezert, YouTube Musicot, mert azok jók. Sokkal hamarabb jönnek oda a számok, mint bárhol máshol egy. Nem kell CD-zni, nem kell pendrive-ozni, nem kell vásárolgatni CD-ket legális forrásból. És rohadtul jó minőségben is lehet ugye hallgatni számokat, úgyhogy egyszerűen el vagyok képedve, hogy itt tartunk mi 2021-ben. Van nekik okostelefonjuk, és nem élnek vele ezzel a lehetőséggel. Van itt tényleg. Ki fogom hányan belemelni. Mindegy. Ja, ennyit akartam mondani ebbe a videóba, köszönöm a figyelmeteket. Találkozunk legközelebbi szerintem egy normális videóval. Írjátok le a ti véleményeteket ezzel kapcsolatban. Osszátok meg ezt a videót, iratkozzatok fel, lájkoljátok, vagyis tetszikeljétek ezt a videót, hogyha bejött nektek ez a téma, és hát ugye egyetértetek velem, ezzel kapcsolatban lehet a dislike-ot is megerőszakolni, ha arra van ingerenciátok. Nézzétek meg a többi tartalmat is, mert érdemes. Köszönöm a figyelmeteket, szavaz. Köszönöm.